Sziasztok, én Ránor vagyok. A névváltás minden fogom mondani egy másik videóban, de most igazából az új processzoromról lenne szó. Ugye kaptam egy új processzort, vagyis hát minden újat kaptam a gépbe, nem csak processzort, hanem más egyéb dolgot is. Ott a gépem, és ott a monitorom. Igen, nem egy új gépet kaptam, hanem részekre lesz szedve, és részekről kaptam. Tehát gondolok én itt alaplapra, processzorra, tápra, és minden más egyébre. Ugye olvashatjuk, mindjárt megnézem, tehát ez egy 3,6 GHz-es AMD, hol van? Várjunk, csak közben legyen. AMD A6-os. A6-os, ugye A6-os, A8-as és A10-es van, HD grafika, 3,60 GHz, 2 mag és 4 GB kaptam. Az alaplapomat most ugye nem fogom előszedni, mert ott van fent a szekrénybe, és oda meg nem akarok elmenni. Úgyhogy igen, így néz ki a processzorom. Minecraftot tökéletesen tudom vele venni, nekem csak ez számít. És ez nem tudom mi. Ja, megkaptam egy ragasztós micsodát. Ez egy AMD ciccos. És most kikapcsolt a gépem, ugye? Ja, már frissített közben. Akkor szerintem a processzorommal búcsúzom. Úgyhogy köszöntöm a figyelmet. Sziasztok! Ja, amúgy egy AMD Series és HD grafika. Tehát nagyon jó. Mindegy, köszöntöm a figyelmet, én Runner voltam. Sziasztok!